mozognak a halak, szeregetnek. Az igen! Ój, ott a hal! Azt a kurveget! Ój, még a telefont is felborítottam! Azt a kurveget! Hű, gyerekek, itt a pont. Mindjárt megigazítom a telefont. Azt a kurva eget. Megy megint az akadóba be. Itt lesz, az sikerült elhúznom. Ő adagolja rendesen. Áj, megint megy az akadóba. És a karamellás bojli megint. De ez jó hal lesz, úgy látom, ez keri neki. Ó, azt a kurva eget. Összeszedte a másik botot is. Ki kell engednem a nyeletőt. Másikon. Na, a karamellás bojli megint beadta. Hát ez kemény lesz megint. Megvan! Fú, megvan! Te jó Isten, mekkora pont! Fú, ez egy bőtízes, bőven egy bőtízes, gyerekek. Fú, milyen gyönyörű nagy hal. Te jó Isten, és nincs nálam mérleg. Hú, ez bődületes jó. De majd így. Nézzétek, végigér a méteres bojlismerítőt. Ott a karamellás bojli a szájába. Ott van. Eszméletlen. Fú, milyen teste van. Azt az eget neki.